Most nem tornászik. Vagy következőre, jó? Na hajlással majd beszéljük a mozinkon a levegőt. Kifújjon. Bocisat, jó. Beszéljük a mozinkon a levegőt. Kifújjuk. Akkor most jöhet egy boci. Beszívod a levegőt. Bú! Nem hallom. Hátra! Jól van. Figyelem, járáskörbe. Indul! Bal! Bal! Bal, jó, bal! És bal! Bal! Bal, jó, bal! Jó, fogjuk meg egymás kezét. Nagy sziszi kígyóba összerendeződünk. Jó, tekeredjen a kígyó. Ott fog meg a kezét. Fogd meg ügyesen, fogd meg ügyesen. Gyere, Annotykám. Tomásszal. Mehet, de hadd halljam az éneklést, jó? Tekeredik a kígyó. Tekeredik a rétes kígyó. Futás! Tekeredik a kígyó. Tekeredik a rétes kígyó. Akar lenni? Szuper! Figyelj! Rolcsi, gyere! Futáskörbe indul! Gyorsan, gyorsan, gyere Roland! Rolcsi, gyorsan, gyere, fuss, fuss, fuss! Tapsás, futás! Futás tovább! Terpesz! Rolcsi! Na, gyere Roland velem, terpesz! Pentó terpesz? Azaz! Futás tovább! Gyerünk, Robi! Csönyörű! Azaz! Futás tovább! Na, még egyszer figyelj! Taps! Futás tovább! Terpesz! Picit halkabban, bocsánat, köszönöm. Futás tovább! Robi! Szuper! Felállunk a torna sorba. Rolci, gyerünk, ügyesen csináld, amit tanulsz. Ja? Gyere, Rolci, ebben nagyon ügyes vagy. Figyelj! Hajnézem! Zorbi! Alex, kicsinálja arrébb, mert nem tudom menni. Úgy jó? Lábújhely fent, lent, fönt. Kándor, lábújhegyek fönt, gyönyörű, lent. Fönt, Florci, lábújhegy, lent. És sarkon járás, gyerünk a pókos falig, sarkon járunk. Sarok, szuper! Nagyon jó. Gyere, Kándor, sarkon járás, az nagyon ügyes vagy. És lábújhegy, felemeljük a kezünket. Azaz, mit énekelünk? Lábújhegy, Manyika. Ilyen nagyon óriás lábújhegy. Nyújtózkodjunk, partás legugolunk. Ilyen kicsi a töltet, gugoljunk le a földre. Felállunk a falhoz, megfogjuk. Mutassuk meg, gyere Florci, milyen ügyesen tudunk hátrafelé menni, jó? Hátrafelé, a pókos falig, gyerünk Florci. Nagyon jó. Lassan, lehet kukucskálni, de hátrafelé. Azaz. Kuk! És futás vissza! Futás vissza! Gyere, annak kell, mert ügyes vagy, figyelj! Csípőre tesszük a kezünk. Ott jó volt, tökéletes. Manyika, fordulj meg! Csípőre tesszük, de összezárjuk a lábunkat. Azaz. Kendo, összezárjuk a láb, és ugráljuk a túloldalra. Ugráljál, az ügyi vagy. Szuper! Gyere, Flóra, gyere, ugráljál. Futás vissza! És hasonló, amit az Olga csinál, terpeszállás. Csípőd a kéz. És ugrálunk terpeszbe át a túloldalra. Szuper! Nagyon jó! Szuper! Futás vissza! Gyere, futás! Szeretjük rá, ne csinálj! Figyelj, sátor! Kérlek a sátrat mindenkitől! De sátorba megyünk át a túloldalra. Tomikán, de gyere sátorra! Gyerünk, sátor, ügyesen! Azaz! És most lehet tolatni hátrafelé, gyertek csajok, visszamegyünk. Azaz! Szuper! Nagyon jó! Nagyon jó! Nem vagy, nem jöhet. Jól van, futás vissza a tornasorba! Mutassuk meg,
és a kezünket is nagyon használjuk, azaz. Nagyon jó, így vagy. Gyere Flóra! Na gyerünk, azaz mennek a kismadok. Megállunk, és hátrafele. Na mit gyakoroltunk, illetve ezt most kezdtük el. Nagyon jó. Tomás, gyere hátrafele, kismadok. Szuper, és most kérek mindenkitől egy gyíkúszást. Ne fekszünk a földre. Azaz, na gyerünk, fogjuk meg a lábamat, illetve fogjátok meg. Gyere, úszáljunk, mondjuk meg itt a lábam, gyerünk, kapd el. Gyere, Arnold. Azaz! Jó segítség! Megvan a lábam. És most majd lássam, hogy összefogjuk a két kezünket, és palacsinta gurulás, jó? Kicsit arra ne ütközzünk össze. Mehet a palacsinta, azaz Flóra, guruljál! Szuper! Azaz, másik, gyerünk, azaz! Hagyj erősödjünk, gyerünk, gurulj! Szuper! Jól van, ne csücsülünk a földre! Kinyújtjuk a lábát! Nyújtjuk a lábát! Gyere, közelebb, Zorki! Integet, Tamás, gyere, csücsülne! Integetés, kérlek! Szia, Manni! Ez a bölcsis poén! Szia, Manni! Hagyjásom az integ! Zorka, gyere! Gyere! Nem látom a lábikót! Na, integessünk! Szia, Kende! Szia, Zorka! Szia, Flóra! Figyelj, spíc! Pipa! Spíc! Pipa! Gyerünk, visszatjuk! Spíc! Pipa! Spíc! Gyere! Hogy? Figyelj, felemeled a kezed a magasba, tapsolunk! Zorka, légy szívéljél le! Mutasd meg apának, milyen ügyes vagy, jó? Csücs! Csücs! Felemeled a kezed, tapsolsz! És összetesszük a lábunkat, figyelj! Nyit! Zár! És taps! Nyit! Zár! Nyit! Kende, gyerünk! Zár! Nyit! Zár! Nyit! Zár! Nyit! Zár! Nyit! Na, a keresztet mutassátok meg! Kereszt! Kereszt! Gyerünk és vissza! Azaz! Kereszt, Flóra! Kereszt! És vissza! Zorki, nem leszel benne a tévében. Kereszt, vissza. Jó, válsima, megfogjuk a vállat. Nem leszel benne, így nem tudlak felvenni, Zoru. Megöleljük magunk, válkereszt. Zorka, olyan ügyes vagy, válsima. Megöleled magad, válkereszt. Na, még egyszer, válsima. És Nem, megöleljük magunk, válkereszt. Külsima. De én tudom, hogy tudjátok, de apuljéknak mutassuk, jó? Fogd meg a fület, Kendra, hol van a füled? És fülkereszt. Jó, emeljük fel a lábunk, rajzoljuk egy nagy pöttyös labdát. Nagyon nagy pöttyös labdát. Manyi, csücsüljél le. És rajzoljuk rá sok pöttyöt. Pit. Emeljük fel a másik lábunk, rajzol nagy pöttyös labdát. Manyika, üljél le. Csücsüljél le, jó? Meg az állva nem gyere, csücsüljél le. Most emelj fel a lábunk. És egy nagy pöttyös labdát, gyerünk. Pöty. Emeljük fel mind a két lábunkat. Lóga, lába, lóga, nincsen semmi dolga, mert ha dolga volna, a lába semmi volna. Na, egy holngyat mutasson mindenki, jó? Feküdjünk hátra, Manyika hátadra. Srácok, gyerünk! Már megszoktuk, itt vagyunk, tornázunk, jó? Holngyat. Nyit zár a kezünkkel és a lábunkkal is, jó? Repüljünk, mert jön a hó és meg kell tanulnunk. Hadd nézzem, Manyika lábaddal is, gyönyörű. Tomi, kezed lábaddal. Zorki, figyelj csak, ha szaladgálsz, nem látja édesanyja, milyen szépen tudod csinálni. Nyit, zár, azaz, gyerünk Hogy? Zorka. Most veszlek a tévébe, tessék. Most tudlak. Most így ezt kicsinál. Hajlásson, kezeket látni. Jaj, te ügyes vagy. Kezeket Na, ez már gyönyörű. Tomi, tartsad. Döglött kutya, kezeket lábogatszol, emeld föl. Tartsd meg. Azaz, te ügyesek vagytok. És ki tud itt még nyitzálni a lábával? Manyika, nyitzál a lábaddal. Nyit, zár, azaz, nyit, zár. Tomi, nyit, zár. Szuper, na jól van, álljunk föl, kezdjünk el játszani, az a biztos. Mindjárt végig csinálja meg. Kezdhetjük egy kupagyűjtéssel, hogy bemelegedjünk? Nem, hallod, várjál, először szétoztam.
Jó sokat, hogy tudjunk zenélni. Jó sokat szóra, azzal. Na, sokat összeszedtünk, tudunk már zenélni szerintetek? Nagy kupakot mindenki tegyen rá. Ügyesen hagyások. Ki tudja rácsavarni a nagy kupakot? Tanuljuk. Csavar, azaz. Szuper. Csana. Csavarjad! Szuper! Zorka, rácsavartad? Azaz. Nagyon jó. Ügyes vagy. Kész? Tomi? Megmondja? Itt lássok, jó? Úgyis azt rakjuk most, és a hokra úrunk helyet. Mehet, gyere arra. Fogalmam nincs, nem tudom, a kormányban nem tudom. Még egyszer, gyerünk. Rajta! Tartani Nem csücsüljük a földre. ezt a béket. Ki szeretné megmutatni, milyen ügyesen csipeszel? Na, jó az, hogyha a lányok kapnak rózsaszín. Kis segítséget? Remélem, jó? Szívesen. Arról rózsaszín és ügyesen csipeszeljük. Ahogy tanulgatjuk, ezt csak tanulgatjuk, de hogy tudjanak otthon segíteni, hogy fájlokon teregetni. Na, fogod a csipesztarnot. Jó. Gyere! Jó. Na gyerünk, Monika, úgy össze. Nagy kupakot, az nem megy bele az üvegbe. Kis kupakot, jó? Jaj, de ügyes. Tomi, azaz! Aj, de ügyes vagy, Tomi, nagyon jó. Zorka, szuper! Gyere, Kendo. Fogd meg, nyomd össze a csipeszt. Nagyon. Azaz. Beleteszed, és megint összenyomod a Azaz, csipeszt, Mami. tudod? Azaz. Na még egyet. Fordítsd meg a csipet. Anya, majd ő feltalálja magát. Gyerünk, fogd meg. Nyomd össze. Nyomjad, azaz. Úgy, kicsit elengeded a csipeszt, akkor tudod összecsípni, és nyomd össze megint a csipeszt. De ügyes vagy, Flóra. Na mindenki 2-3-at beletett? Gyere, nyomd össze a csipeszt, segíten csak. Arnold, nézd. Na jó, ha ilyen ügyesek vagytok, akkor mehetünk is tovább. Ide kérem szépen a pakokat, ide az üvegekkel. Én mondtam, hogy segítek. Na gyere, pakoljunk, gyere, Kendó, jó? Pakoljunk. Úgy gyorsan. Adam. Köszönöm szépen, köszönöm szépen, köszönöm. Ügyeljetek meg. Minden kész van, mehetünk tovább. Jó. Gyere, gyere, hozd ide Arnold, ha gyere. Ha kész vagyunk, akkor tudunk tovább játszani. Na gyere, még gyakoroljuk majd ezt, jó? Arnold, ügyesen. Köszönöm. Na, azt szeretném megkérdezni, hogy ki tud nagyon finom palacsintát sütni. Na, Zorka, megpróbáljuk anyának egy nagyon finom palacsintát sütni? Na, csücsüljük le a földre, süssük meg a palacsintát, és oda lehet vinni anyának, hogy kóstolja meg, jó? Mamának milyen palacsintát sütünk? Nutellás, banános, nekem az a kedvencem.
Jó. Froci, csücsülj le. Két kis ujjaddal középen, azaz. Tomi, nagyon jó. Azaz, csavar, gyerekendó. Elkezdem. Fogd meg itt középen a két kis kezedet. Nyom, mind oda apának kóstolja meg, jó? Csavar, gyerünk. Süssük meg a palacsinkát, jó? Ne legyen nyers kézre. Apának is sütsz egyet? Apának is sütsz egyet? Mind oda anyának. Kóstolja meg. Na, megegyük a palacsinkát, kérem szépen a törölközőt. Köszönöm. Zorki? Jaj, igen, milyen szépen szoktuk mozdulni, bocsánat. Gyere, Arnoldba odaadod a palacsinkát? Nem is látom, hogy megsütötted volna. Nyers lett a tészta, vagy mi? Na, megmutatjuk. Most, hogy milyen ügyesen ugrálunk, ninzákat gyakorlunk, jó? Álljunk a torna sorba, kiteszem addig gyorsan, jó? Ettünk tortát is. De Dorka, ugrálunk, jó? A kicsik még sétálhatnak, a nagyok már ugrálnak, jó? Monika nagy ügyes. Itt végig jössz, figyelj, kötéltánc. Mind a két lábaddal a kötélen oldalt a kéz, jó? Ne előd meg a... Terpesz, koncentrálj. És úgy terpesz, nagyon jó. Zár és terpesz. Monika, mutasd. Szuper. Ugorj, azaz. Szuper, Zorka, ugráljál. Terpesz, Tomi, azaz. Ki nem volt még? Florci, gyerünk, egy ugrálás kérek szépen. Gyere, Arnoldka. Na, mutasd meg, terpesz. És zár. Gyönyörű terpesz volt. Na mutasd még egy terpesz. Még a másik oldalon. Úgy, és zár. De összejöttetek. Nem baj, gyere. Gyere, Arnold. Még egy terpesz, Arnoldkám. Jó. Szuper. Nagyon jó, na figyelj. Végig mentünk a kötéltáján is. Szuper, mindenki lecsücsülen karika mellé hagyja a földön. És hozom a kis labdákat. És ügyesen úgy megfújjuk a labdát, hogy az körbe menjen, jó? Ahogy tanultuk. Gyere, fújj meg a labdát. Úgy, nagyon jó lenne. Fújjad, Arnold. Azaz, fújjátok meg. Aki a legügyesebb, az ki is fújja a karikából, jó? Azaz, Tomi, gyerünk. Feküdjél le, hogy a labdával tudod, egy szinten legyél. De az is jó, hogy csak fújjad, Arnold, gyere. Zorus, most veszlek, fújjad. Fújjad, nem, Most hogy veszlek, gyerünk. fújjad. Úgy. Szuper! Na kérem szépen ide a lasztikat, meg a karikákat is hozzátok, jó? Köszönöm. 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 Zorki, hozod a karikákat? Azt szeretném megkérdezni, a Dorka ide hozza nekem. Ki az az ügyes, aki tud gördeszkázni? Na, ki tudja? Megmutatjuk akkor ezt is. Álljunk fel a tornasorba, jó? Vagy csücsüljünk le a tornasorba, inkább azt mondom. Ugyanúgy faltól falig, és a legelején egy repülőt kérek szépen, jó? Na gyerünk, Zorka, gyere Arnold, fordítva. Úgy? Gyere Kendo. Először ugye vigyázzunk a kezünkre nagy terpezzel. Oldalt a kézzel repülőt mutasson mindenki nekem. Tartsuk meg, és mehet faltól falig. Az is jó. Szuper cuki. Figyelj a kezedre! Jaj, de ügyesek. Úgy megerősödünk, hogy csak na. Azaz. Aki gyorsabban tud, mehet gyorsabban. Kezedre vigyázzon. Jaj, de szupi. Szuper, Kende nagyon jó. Azaz, Dorka. És leszállunk, nagyon ügyes vagy, Kendo. Te is jössz, gyere ide, feküdjél ide. Zorka is szuper volt. Gyere, Tomás. Gyere.
menjél messze előrébb. Jaj, várjatok! Nézd, te másszál ide föl. Tomika, másszál fel egy kicsit. Úgy, nagyon jó. Gyere, Arnoldka, te másszál, álljál. Zorki, vigyázz, ide jönnek, ide érkeztek a másik falhoz állj, gyorsan. Monika, gyere! Másik falhoz, elgázolnak. Gyere, Florci. Jaj, vigyázz, jönnek a repülők. Hadd lássam a repülőt, Tomás. Jaj, de... Oldalt a kéz, nagyon jó. Florcit is megvárjuk, repülő oldalt a kéz. És mehet, induljon a repülő, mehet a mászás. Vigyázzunk az ujjunkra. Semmi baj. Tudsz tovább mászni? Úgy. Oldalt. Szágulj! Monika, csak úgy szágulj, ne? Florci. Na mindenkinek sikerült, Monika, igazad nekem? Köszönöm. Az első minden baleset egyébként. Hozd ide nekem, Monika, emeld fel. Köszönöm. Mondj erőművész, nem könnyű. Ki szeret horgászni? Őzsér Arnold, Magyarország. Na mutassuk meg, milyen ügyesen tudunk egy csukát kifogni, jó? Csíha. Tomi? Gyere, Florci, kifogjuk az óriás bálnát. Gyere, gyorsan, csuka, bálna, minden. Ügyesen. Arnold, hogy mutasd meg, hogy tudod kifogni a csukát. Két kézzel csavarjuk előbb, ugye? Tessék? Mutasd meg! Monika, álljál, Monika, hogy csavarjuk azt a halacskát? Ügyes vagy, Zorús. Két kézzel csavarjad. Kendo. Tomi. Nagyon jó, csavarjad. Monika, csavard föl. Csavarja, gyerünk el, de nem fáradunk. Nehogy nálad a sebegyen, vagy csavarja, gyerünk. Manyi, ne csaj. Figyellek, Monika! Aki kifogta, az hozzá ide, hogy kóstoljon meg, jó? Na gyerünk el, még egy csomó van. Ügyesen. Csavar. Ügyes. Zorka, nagyon ügyes vagy. Köszönöm. Nyam, hú, de finom. Arnold. Jó lesz. Nagyon ügyes vagy. Nyam, de finom. Tomás. Nagyon ügyes vagy. Szuper. Florci, meg nagyon precíz vagy. Köszönöm, Vigyi vagy. Na, labdázunk egy kicsit? Nekinek jutott? Na lehet dobálni a lasszit egy kicsit, meg katottam, jó? Magasnak egy azaz, és akkor mehetek hintapalinta a labdán, jó? Hintapalinta. Emeljük föl magasra a lábunkat. Nagyon jó, Monika, hintapalinta mehet? Mindig állom. Gyere, hintapalinta, megcsinálod? Magasra a láb. De most ne dobjátok, felügyél rá. Emeld föl magasra a lábadat. Nagyon jó. Florci, hintapalinta. Lefekszünk? Feszünk. Gyere, te ide a lasztira. Na gyere, na. Jó. Akkor most csücsüljünk rá a lasztira, jó? Na, mutassuk meg, hogy tudunk rácsücsülni a labdára. Kezdem az ügyes vagy. Monika. Manyi, más a feladat. Nézd az Alexet, mit csinálsz. Nézd, Manu. Arnoldka, rácsücsülsz a lasztira? Nem jogázik szerintem. Figyelj! Emeljük fel a kezünk, tapsolunk a fejünk felett. Hátunk mögött. Hátunk mögött, Tomás, tapsolunk. Tapsolunk lent a lábunknál. Na még egyszer fejünk felett. De ülj a labdára, Zolta. Ülj a labdára. Hátunk mögött. Arnold, gyere ülj a labdára, jó? Lábunknál. Nagyon jó. És figyelj, kiújtjuk az egyik lábunk. Nehéz, de próbáljuk meg. De Tomi nagyon jó. Mondj is, ülj a labdára. Visszahúzzuk, kinyújtjuk a másik lábunk. Na gyere, még egyszer Arnold. Kinyújtjuk a másik lábunk. Visszahúzzuk, ki tudja mind a két lábát
rajta a labdát. Tomi! És visszagörgetjük, úgy kell lábad, Zorka. Monika, figyelj, görgessük végig a lábunk. És vissza. És a nehezített változat végig görgeted, és felemeled, hogy visszajöjjön. Hozzad! Végig görgeted, és felemeled, hogy visszajöjjön. Jól van, kosárlabdázni ki szeret? Ügyes voltál. Gyere, egy kosárlabdát kicsit, jó? Ügyesen, becélozunk. De nem kell, még dobáljuk egy kicsit, jó, Flórici? Először simán célozunk be a karika között, erről az oldalról, nem arról, bocsánat, nem maradj itt, gyere Zolti, többen álltok. Na mehet ügyesen, minél messzebbről, oké? Na dobjátok! Szuper! Monika, te ügyes vagy te messziről, onnan, mehet. Aj, következő. Fuss vissza radáért, de tessék, gyerünk harmadka, oda vele. Hoppá! Nagyon jó! Na figyeljenek, most jön a nehezítés, dobd át még Zorka. Jó. Most kosárlabda. Fú, lábújegyen kell állni, és... Ilyen dobálni oda a gyűrűben. Zorki, szerintem ne onnan dobadni. Bele mehet, jó? Aki ügyesen messzebből is dobja. Emelj fel a kezed. Nagyon jó. Nyújt a kezed. Jó, felette, még egyszer mindent. Még egyszer mindent. Na, gyere, Zolci. Hoppá! Hogy dobod bele? Zorka, nehogy beledob, nem szabad.